London! Az első utunk egy Pretbe vezet, és iszunk egy kávét. Ó, Úristen, homesick. Sonkát és békét akarok, disznót az embernek. Van benne disznó. Horse cheddar pickle baguette. Tomatoes fresh. Ez nem néz ki rosszul. Ez is karácsonyi. Szerintem ez lesz. Londonba, és be is jöttünk egyből a belvárosban, mert este van a koncert, amire kijöttünk. Erre megyünk, nem? Este van a koncert, amire kijöttünk, és még hát nagyon sok idő van, igazából reggel 10 óra vagy fél 11 van. Ugye arra gondoltunk, hogy letudjuk az ilyen vásárlós részt, viszünk titeket magunkkal. Ezt nézzétek! Oh my god! Ezt égen-földön kerestem még Magyarországon, és sohasem nem lehetett kapni. Itt pedig ilyen karácsonyi kollekció van. Ezt nézzétek! Úristen, de gyönyörű! Itt vannak a karácsonyi kávéízek. Nézzétek a Gymsharknak a kirakatát! Mire menő! Ott pózolok. Tá, brokkoli. Nagyon jó. Első és legfontosabb cél az a Primark, ahol a home rész érdekel engem igazán, mert nagyon sok karácsonyi dolgok van. Úristen! Elvesztettünk engem. Egy darab mézi. Hát nagyon csalódott vagyok. Képzeljük el, hogy konkrétan ki van fosztva az egész. Alig van valami. Most mondd meg. Alig van valami. Egyébként egy valami tetszik, amit gondolkozom. Nyilván rajta. Igen. Jaj, de kihúzhatók a lábai. És azt nézem, hogy ennek kihúzható. Nem, ez csak sima. Sima mézi. Nem tudom, mennyire van nálunk a hóembernek így. 7 font. Neki kedvesebb a feje. Ó, a kedvenc manóim. Díszek. Van popcorn. Nem tudom, ti mennyire élitek a csúnya pulcsit, de mi minden évben nagyon. És minél rondább, annál jobb. Szerintem egyébként itt ez a kettő győzött. Ez a csúnya pulcsi kánál. Hát ez nincs... Ne! De ez... Ó, igazi jó szaranyaga van. Isteni. Nagyon jó. Figyeljétek Ádámot! Neked az kell? Most mentünk egy kört, de egyáltalán nem vagyok elájulva így a Primarktól most.
valamiért. Lehet azért, mert tele van kabátokkal, a bundákkal, ami engem így annyira nem érint. Jönnek a pizsamák! Ez nagyon szép egyébként. Kifejezetten tetszik. De egyébként ez a karácsonyi pizsama véleményem szerint. Ezt nézzétek! Van otthon is, de ezt még nem is kóstoltuk, a sékeket, az szerintem speculoos, ugye? Ez meg Oreo. És azt hiszem van egy falánkom is. Biszkofos? Finom? Ezt még nem is kóstoltuk soha a crispy-ben. Közben a madárfóbiám előjött, úgyhogy ha belevisítanék a kamerába, akkor sorry. Szóval bejöttünk Camden Townba. Camden Town arról híres elsősorban, hogy Amy Winehouse itt élt, itt alkotott, és itt van a háza, ahol van egy emlékmű neki. Hol is még meg kéne keresni, nem? Van neki szobor állítva. És Camden egy ilyen kicsit, hát miről ismertük Amy-t? Olyan a hely, és óriási vibe, mutatom. Ez itt a kajás rész, majd oda bemegyünk, és van egy csomó kaja. Ez itt a Canaan. Igen. Most nagyon sokan vannak, tavasszal nem voltak ennyien. Merre? Imádom ezt a helyet. Wow. A legfinomabb kínai az egész földön. Ezt leöntik csokival. No, thank you. Még több kaja. What? Vintage bolt, és azok mind Levi's farmerek. Ajjaj. És a legmenőbb az egészben, hogy itt van a sakáltanya, gyerekek. És real sakáltanya működik itt. Most olyat mutatok, hogy imádkozom, hogy ne tiltson le a YouTube. Reméljük nem fog. Nem is lehet nem is fogunk. De ha Camdenben jártok, akkor ezt a helyet keressétek fel. És az legalsó szinten. És menjetek legalúra. Szóval ezt a helyet kell keresni, és legalsó szint. Tehát ide kell lejönni. És a többit gondolhatjátok. A fantáziátokra bízunk. Képzeljétek el, itt vagyunk egy tetováló szalomban. Én tavaly itt tetováltattam a profikártyám dátumát ide a csuklómra. És most piercinget fogok cseréltetni. Van egy pár piercingem, és hónapok óta van, és nem tudom kitekerni őket. Bejöttünk ide meg. Kéne valami kizém is hallgatni. De Ádám nem adja. Hazaértünk, és nagyon szívesen mutatnék nektek egy room tour, de a helyzet az, hogy egy őskáosszá vált az egész szoba. Körülbelül a második perc után, szóval lehet majd rendet rakok, holnap kitakarítanak, tudjátok, ezt az ilyen tidy up, rendrakás, takarítást, és akkor megmutatom. Mert amúgy nagyon kis cuki, de ez így most nem állapot. Viszont mutatok Primark hault. Na, elpakoltam az őskáoszt. Elolvatod előtt? Hol van? Előtted. Iszom egy kortyot, és mutatom, hogy miket vettem. Jaj, gyerekek! Megérkeztünk, megvettem az első üvegvizet, és elfelejtettem. Az ember hozzá tud szokni a jóhoz. De hiányzott. A jó citromos valvik. Aki tudja, azt tudja.
Tehát akkor mutattam nektek a Starbucksban, hogy megtaláltam a gingerbread szirupot, és meg is vettem, illetve vettem egy toffinátot is. Ez a kettő nagy slágere a Starbucksban. Úgyhogy egyet vettem. Nem kizárt, hogy még fog jönni haza, de meglátjuk. Érdekesség, de ez tényleg csak ilyen érdekesség jelleggel. Nyilvánvalóan Vikinek mikor fog megjönni a 4 napos londoni kiruccanás alatt, amikor más se tervezünk, csak sétálni, és otthon elfogyott a nospám, és Dubajban a nospában található anyag az tiltott. Na mondom, semmi baj, kijövünk, feltankolok, mert tudom, itt éltem, hogy volt. Képzeljétek, itt is tiltott. És kaptam egy ilyen, igazából ibuprofén van benne, azt mondták, de hogy erősebb. És én így mondtam, hogy de nem a fájdalmat kell csillapítani, hanem a görcsöket, ami más hatóanyag. Nem vagyok orvos, de hogy értitek. És akkor mondták, hogy ez puvizán, vagy mit is mondtak, de mondom, az meg nem arra való, na mindegy. Végül is azt írja, hogy egyébként menstrual crampsre való, szóval who knows, de a Boots, amit olyan, mint otthon a DM, az gyártott régen, és tudom, mert vettem, és na mindegy. Úgyhogy reméljük, hogy túléljük ezt a 4 napot. Amit nem fogok megmutatni csak így, hogy bevásároltunk. Azon a bizonyos alaksorban. Úgyhogy. Na, és akkor Primark. Hát nem az, hogy nem voltam elégedett, csalódott vagyok. Nagyon kínainak éreztem. Nekem azért nagyon sok Primarkos ruhámról, de az a baj, hogy megint azt kell mondanom, hogy ez így 2017, 18, 16, valahogy így. Mikor kint éltem. 19, igen. És még én vettem egyébként itt azóta is ruhákat, meg Bécsben is, és hát ez most nagyon nem az volt. Szóval egy-két dolgot vettem, azokat viszont nagyon szívesen megmutatom, mert szerintem tök jók, meg ilyesmi. Úgyhogy az egyik jött velem haza, Mézi. Lakásba. Dubai Mézi lesz. Ő az egyik. Na igen, és akkor maradva a menstruációnál, aki tudja mi ez, az tudja. Meleg palack, és vagy ilyen hot water bottle, és hát ezt szépen meg fogom tölteni, és hogyha fáj a placakom, akkor ez lesz. Ezt tudtam tenni, viszont erre már nagyon régóta vágytam, és otthon múltkor a jégtasakomat melegítettem föl, és azt tettem a hasamra, ami teljesen működő dolog volt, de ez how cute! Ő jött még. A vagyon 6 font. Spongeok, én nem szeretem a Real Techniques-nek a sponge-át, egyszerűen katasztrófa, mindegyik sponge-om Primarkos, és én azt szeretem a legjobban. Abból vettem, az is volt, vagy hát 1,5 font. Maradva a karácsonynál, konyharuha, 2 darab, 2,5 font. Na és akkor, igazából amit a Primarkban szoktam venni, az bugyizokni, melltartó. És most nagyon nagy divat ezek a női alsógatyák, mióta a Kim Kardashian kihozta a Skims márkának az ilyen női alsógatyáit, és nem tagadom, hogy van, nem a Skimsből, de van, és srácoknak igazuk van. Na, úgyhogy most vettem, ez egy magasabb derekú alsónadrág jellegű dolog, majd felpróbálom, biztos jó lesz, meg úgy eléggé azt érzem, hogy összetart. És van hozzá egy melltartó is, ami ez a sima anyag, merevítő nélküli, és számomra ez a top. Ismét 8 font volt. Hatalmas összegeket költöttem. Abban reménykedem, hogy a cicimre jó lesz, mert így lehetett kapni, és SS.
Vettem 4 szett bugyit, egy szettben 3 darab van, én mindig betankolok, mert egy ilyen 3-as csomag az 5 font. Hülyének is megéri, és nagyon jó minőségű. Na, új outfit estére, megyünk a koncertre, amiért kiutaztunk ide tulajdonképpen. Pulcsira váltottam, mert hát fagyos vagyok. 10 fok van, Viki meg akar fagyni. Egy Louis pulcsi van rajtam, 1000 millió éves körülbelül, egy ugyanolyan márkájú övvel, meg az a Farmer, ami délelőtt volt rajtam, és szerintem Converse fogok venni hozzá. A sminkemet fel kellett újítanom teljes mértékben, ugyanis aludtunk 1,5 órát is. Isteni volt, isteni! Úgyhogy kipihentük magunkat. De meg épp taxit próbál hívni, mert szeretnénk olyan igazi cabbel, tudjátok, a fekete taxival utazni. Rendeltem egy Ubert. Nem lesz cab? Majd elmegyünk az állatkertbe azzal. Jó, úgyhogy megyünk. Megérkeztünk a koncert helyszínre, az ott, viszont még engedik be az embereket, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy elmegyünk, eszünk valamit. Egy szimpatikus kocsmába. Hub. És utána visszajövünk. Meg a tapasztalat alapján tavasszal is 9 körül kezdődött a koncert, úgyhogy biztos, hogy nem fog előbb, most 7:30 van. Ide fogunk beülni, ez egy szimpatikus pub, olyan gyönyörű. Közben elütnek, nem baj. Ez jutott, hogyha nem találsz kaját. Ádámnak pedig, igen, és valóra vált a bakancslista egyik tétele, ő szeretett volna egy londoni pubban iszogatni. Nagyon romi. Egyébként szarrá fagyunk, olyan hideg van szerintem. A hely, gyerekek, egy színházterem, de hogy így megmutatom, tehát ott tele, ezt nézzétek. Taxiban ülünk, és mindjárt ott vagyunk a Breakfast Clubban. Éhen halunk, és Ádám lecsapkolta reggel milyen a reggel a szállodában, és nem is fizettünk be egyébként, hanem tudtuk, hogy el fogom menni ide oda. Illetve egy ilyen nagyon vékony trikó van rajtam, nem is látszik az aljam. És reggel után fogok venni egy kötött pulcsit. Itt 10 fok van, nem egy vagy ilyesmi, ezt tudom, hogy Magyarországon sokkal hidegebb van. Viszont annyira fázom, muszáj. De előtte ez olyan. Kinek volt, de aztán lehet, hogy én vagyok öreg.
De kinek volt ilyen maci a szalmával, akik kitömbel? Vagy hát tudjátok, egy ilyen erősebb anyám, nem biztos, hogy pont szalma, de nekem volt, amit anyukámtól örököltem meg. Istenem, örökszem, már nosztalgiázom. Viszünk a Linának egy kis szuvenírt. Mr. Beannek a macia. Úramisten. Kislányénem most megvadult. Teljesen. Képzeljétek el, hogy egyébként valamikor kaptam az Odettől egy Barbie-t, mert emlékezett rá, hogy szeretnék egy Barbie-t a 30. szülinapomra, és van otthon egy. Jézusom. Bejöttünk az Zarába, mert Ádámnak kell másik kabát, meg egy pulóver, mert elszakadna rajtam, és az alávetőben meghoztam. Pulcsit keresek. Pulcsit keresek, de kabátot találtam. Bejöttünk az Zarába, és találtam pár nagyon szuper cuccot, ott a pulcsim, de majd megmutatom otthon, mert nagyon szépeket találtam, és képzeljétek, lehet elmegyünk színházba. Otthon megnézem, hogy van egy. Na, most már mindjárt 2:30 van, és el fogunk indulni be a városba, vissza. Találkozunk egy barátnőmmel, és a kiskutyájával egy Staffordshire terriere van, 4 vagy 5 hónapos, nagyon cuki, hogy vele fogunk találkozni, iszunk egy teát, kávét, valamit. Megmostam a hajam gyorsan, mert menjünk a London Eye-ra. Szeretnénk reprezentálni egy képet, ami kint van nálunk a falon, és már egy csomószor láthattátok a vlogban, ilyen nagy vászonkép, és azt szeretnénk újra csinálni, és ott ki volt engedve a hajam, úgyhogy megmostam, meg amúgy is kicsit apoltabbnak nézek ki. Outfit maradt az, ami volt. Tiszta Harry Potter. Nem próbálsz meg átmenni? Kopogj már be. Nagyon kemény, nem próbálod meg? Hát úgy, mint a Harry. Oh. Íme a híres metrótérkép. És mi itt vagyunk. És ide fogunk menni. Behave, Jesus Christ! Oh my gosh, you are the cutest thing in the world! Here we go! Hi everyone! Hi, this is my disabled friend of mine, Kate. She has some troubles, but hi! Hi, smile! Hey, say hello! Look at his face! What's going on? Hey! Bitches. Oh, the cutest thing! I can't force myself. I don't know. Jaj, most nagyon boldog vagyok, szerelmem. Mindjárt kapsz fish and chipset. Sétálunk. Kis kutya. Training. Don't tell to my coach, okay? No. This is our secret. This is our secret. Oh, it's just this. Oh yeah. Oh my. So what is it? Cheese? Oh yes. This is a camembert dips. Oh gosh. Did you? Mm-hmm. Nice. I have no.
Let's see. Can I borrow this? And after it looks like this. Oh my gosh. Szerintem te fogd meg egy szét. You're a very good blogger. Like her, follow her. What? Taste test. You know what? We need to add this one in here. Sorry. Yeah, camembert is really good. Oh my god. This is orgasm. Orgasmico. Ahhoz kell a jam, nem is értem miért nekem. Yes. I'm gonna come. Here we go. This is the live TV show. This is a TV show. mukbang. Mukbang. And these are two fitness competitor girls. Hi. This is us. Hi, I thought this is high. Like Living our best life. healthy, best life. Thank you. Thank you. Yeah. Thank you. No. Thank you. Merry Christmas. Thank you and very. You like rocket? Very. You like rocket? Yeah. Very. Meh. Do you do it yourself after you do it? Good. You like him. It's He not so knows hard, how- right? he knows- It's not so hard. He knows how to do, but I like to do it. We're going to do the subtitles. Which program do you use? She has a vlog. I will show you. I will say it Hungarian, okay? Van neki is egy vlogja, amit közösen csináltunk, amikor múltkor itt voltunk, szóval egy fél évvel ezelőtt. Well, it sounds like Chinese. Megmutatom majd. Mindenki Köztetják ezeket. Oh! That was not gentle at all. Not just. What's the type of food in Dubai? Any? Food is crazy. Crazy. Food is crazy. Crazy. The Dubai, the Arabic Arabic. cuisine. It's probably like spicy and a lot of meat, beef Beef and lamb. lamb, yeah. When the flight is quite cheap. After Christmas. Oh, catch a flight and come. We have a guest room. No. Oh. Let me see when is my prep. Oh no, it's January. It's too early. What's too early? Come. If somebody knows when is the aliens gonna arrive, I'm being serious. I'm waiting them since I was a child. Wait. I'm waiting. I'm ready to be the guinea pig for experiments, you know? Esküszöm, semmit nem ittunk. No, they're gonna take me to the universe. Not gonna show me Milky Way, all this night. I think they're very kind and nice. I don't think they're evil. I'm gonna be saying hello. Down. Like, I don't know the language. What language do you speak? I'm gonna speak Russian with aliens and give them vodka, so it's gonna be sorted. You give them vodka and they will speak in your language. Yeah. Képzeljétek el, hogy az időjárás nagyon londonibá változott, és most úgy volt, hogy felülünk a London Eye-ra, viszont úgy döntöttünk, hogy nem, mert nagyon esik az eső, nem nagyon, de szemerkél, és így beködösödött az idő, szóval egyáltalán semmit nem fogunk látni. Úgyhogy inkább hazamegyünk, nézzünk egy filmet, már most ez így nem lett jó. Két elindult haza, meg szerintem mi is fogunk egy taxit, és elindulunk haza. Jó reggelt! Rohadtul elállítottam valamit a kamerán, és egy helikopter kormány van a közepén, szóval aki ért hozzá, az please. Na mindegy. Elkészültünk egy naphoz. Kicsit felhősebb az idő, és lehet esni fog, úgyhogy az esernyő, veszem a kis táskámat, és indulunk. Az első megálló az reggeli. És képzeljétek el, egyszer jövünk el Dubajból, és már a csoportban azt olvassuk, hogy tele van a ház csókányokkal, gyerekek. Mert el van rontva a kukatároló rész,
illetve hogy rohad a légkondi. Úgyhogy hamarosan költözős Úgy idő. gyerekek költözünk, tehát hogy nálam egy csótány a limit. A jó londoni levegő. De gyönyörű, nézzétek. Ezek a házak. Ez talán eddig a legjobb, ahol voltunk. Itt is van csirke? Tudsz választani csirkét? Van csirkés is, de tegnap ettem csirkét, most egy Benedikt leszek, meg egy blueberry pancake. De várjátok, a blueberry pancake mutatom. Tehát itt a blueberry pancake-et baconnal adják, maple sziruppal. Az azért elég menő. Én pedig ezt a pancakes, cream and berries fogom enni. Hát ezt meglátjátok, rosszul lesztek. Ma bedurvoltam. Ez az egyik kedvenc kajám itt a Breakfast Clubban. A világ legfinomabb palacsintája. Akkor ott van Ádámnak a blueberry palacsintája baconnal, maple sziruppal. Ez mondjuk elég bizarr, de ő szereti. És egy laza egg Benedikt. Ő most bacon teszik baconnal. Jó étvágy! Jó étvágy! Bent vagyunk! Soha nem voltam még a londoni állatkertben. Még jó, hogy vagy 250 napszemüvegem van. Na mindegy. De merre menjünk? Itt van a térkép. Penguin Beach. Ezt te hol látod? Jó. Itt van a térkép, te tudod is olvasni. Milyen jó időt kaptunk. Képzeljétek el, leszakadt az ég, és nem tudtunk felülni a London Eye-ra. Most a szitu az, hogy az volt a terv, hogy innen oda elmegyünk. Lehet, hogy nem tudunk felülni, és hogy kuka a jegy. Meg kell kérdeznem, hogy egy úgymond lejárt jegyet újra tudunk-e, mármint, hogy át tudjuk-e tenni mára. Remélem, mert olyan drága. És nagyon nem örülnék, ha elveszne az a pénz. Szóval azért nincsenek itt, mert ők éppen bugyognak a hattabban. Na, menjünk oda. Hú, de jó meleg van. Nincs vízipaci. Itt is Breakfast Club van. Hello! Ó, de gyönyörűek! Ez egyre jobban vannak tartva, mint az otthoniba egyébként, nem? Ezek milyen csodaszépek? Tia! Nagyon szépek vagytok! Tényleg gyönyörűek, nem? Aha. Milyen csillogó a szőrük. Szia! Hello! Milyen szép nagy területük van. Ajaj! Ajajaj! Hú, ez nagyon hosszú út volt. London Eye 2.0. Ja, London Eye 2.0. Nagyon reméljük, hogy engedik. Egyébként nincsenek sokan. Nagyon fura. Érdekes. Na mindegy, reméljük, hogy meg tudjuk rakatni a jegyet. Szurkoljatok! Feljutunk! Szóval újra tudjuk csinálni a képet, amíg 2 évvel ezelőtt készült, de lehet már csak 2-2,5 évvel ezelőtt.
Milyen volt? Nagyon jó. És most bemegyünk Ádámnak, és nekem is egyik kedvenc fish and chips-es helyünkre. Itt van a London Eye mellett, mutatjuk. A legjobb. Igen, szóval itt vett a királynő is. A királynő is volt. Szóval ahogy leszálltok a London Eye-ról, ez a County Hall nevű helyen ide szépen bejöttök. És ez lesz a hely. Oh gosh. Van egyébként csirke, meg minden. 2 perccel később meg is kaptuk a fish and chipset. Mindenki van, aki számít. Itt is. Mindenki. Ott vagyunk, ahol tegnap voltunk, most viszont megnézzük napfényben, és egy laza churrost is bevágunk. Hozol. De te is iszol belőle? Azt nézzétek. Karamell és csoki szószt is kértünk hozzá, csak tuti biztos. Akkor... Mondom, tegnap is csak warm, nem múlt. Azért mondtuk tegnap a Kéttel, hogy ő beszédült a felénél, mert ez teli van. Na gyerekek, churros taste test. Én a karamellbe akarom először. Oh my god, na jó. Nézzétek! Gyerekek! Megkóstolták a kezemet! Úristen! Gyere, hazajössz velünk? Van egy kis kutyánk, lenne egy testvéred, nem? Nem? Biztos? Lehetnél dubai mókus. Oké, bye! Olyan bátrak, Istenem, ahogy szalad. Na, tegnap elmaradt a Zara haul. Arra gondoltam, hogy bepótoljuk. Most értünk haza. Még van egy kis időnk a színházig. Találtam lent a hotelbe egy szórólapot, szóval ezt fogjuk megnézni. És mi tavasszal voltunk a Mamma Mia ilyen vacsora műsoron, ami igazából nem maga a történet volt, hanem csak a abba számokkal megcsinált ilyen saját műsor, meg vacsora, szóval ez picit más volt, ez viszont maga a történet lesz, tehát ami a mozifilm is. Ez lesz az. Nagyon várom. Mi van ebből ilyen nehéz? Mindent ki fogok tenni ide a képernyőre, mert valószínűleg egyáltalán nem fog látszani rendesen. Így, ahogy mutatom, de megteszem, amit tőlem telik. Viszont majd kiteszem a képernyőre, hogy meg tudjátok rendelni. Szóval az egyik... Hát, egy ilyen újatlan kötött garbós vagy ejtett nyakú, ki hogy szeretné hordani, mellény, és igazából crop, tehát, de nekem mondjuk végigér egészen a nadrág vonalig, látjátok? És most. Szóval, ez szintén egy ilyen zöldes-barna árnyalatú bőr egyberuha. És ilyen hosszú. Pulcsi, ami rajtam volt, megmutatom azért, az ez. Hát szín, nem tudom mennyire fog látszani, nyilván nem. Jó csok, egy ilyen tejcsoki barna, gyönyörű. Most egy kicsit pihenni fogunk, meg Ádám elment egy forró fürdőt venni, mert eléggé hűvös van. És ja igen, még valamit akartam mutatni.
Szóval az állatkertből hoztunk egy kis szuvenírt, hoztunk egy hűtőmágnest, és hoztam egy könyvet. A Gift Shopban volt, és állítólag egy nagyon különleges története van a londoni állatkertnek, ami egyébként az első állatkert volt ever. És csak beleolvastam itt belül a tartalomba, és azt mondtam, hogy ez jön belem, és amint lesz időm, el fogom olvasni. Én nagyon-nagyon szeretem ezeket, inspirálónak tartom, és ez. Kész az outfit, felvettem, remélem látszik egyben, felvettem azt az arás ruhát, amit mutattam nektek nemrég a Hallban. Hát nagyon elégedett vagyok. Na most, mivel cipőt azt 2 darabot hoztam el, ezért erre jutott a választás. Írja meg kommentben az, aki tudja, hogy erről a szoknya stílusról és a magas szárú Converse-ről ki jutott eszembe. A másik, hogy nem tettem magamra sminket. Júj, ez mondjuk ijesztő. De nem tettem magamra sminket, mert az arcbőröm egyáltalán nem kultiválja most valamiért ezt a időt, vagy nem tudom mi, de hogy tragikus állapotok uralkodnak. És ma délután, mikor hazaértünk, lemostam a sminkemet, és egy ilyen annyira jó érzés volt, hogy azt mondtam, hogy vissza nem teszem. Én nem tartom magam annyira csúnyának, hogy ne léphessek ki így egy színházba, a szemöldökömet az... Úgyhogy ennyi. Bekentem az arcomat, szám kiszáradt, nagyon durran, úgyhogy nem szeretnék semmit sem magamra tenni. Monogrammos zarás tetyesz lesz. Így. Ez a színház szett. Mindjárt el fogunk indulni, mert 40 perc az út. Úgyhogy indul a mandulás, és hát fel fogom venni nyilvánvalóan a kabátomat, az egyetlent. Iszol valamit? Szerintem mi itt ülünk, nagyon az elejére foglaltam. Vagy ez az oldal, vagy az már nem emlékszem, de talán itt ülünk egyébként. Jaj, de izgi! Beültünk egy laza vacsira. Oh my god. Képzeljétek el, hogy itt volt a színházzal szemben. Ott voltunk, és ezt már kinéztük előtte. Jó reggelt! Utolsó délelőtt Londonban. Jaj! Szóval az utolsó délelőttünk Londonban, és összepakoltunk, as you can see, és most elmegyünk, reggelizünk egyet. Az outfit az már a repülős. Ugye még feldobok egy kardigánt magamra, meg a kabátomat. Smink nem lesz ma rajtam, mert 8 órás repülő után előttünk, és a bőröm amúgy sem kultiválta ezt a, nem tudom... Oh. Nagyok egyébként, igen. Mert ezek 2-3 emeletesek legalább belül. Macsa. Jó Istenem, ez a pohár. Kijött a szolid palacsintám. Ádám duplázik.
Nézzétek! Itt a reggeliztünk, erre a kis XR doboz részre találtunk. Jó. Ez olyan, mintha én laknék itt. Ez nagyon... Még egy utolsó kitérőt tettem az állomáson, remélem hallotok. A Hotel Chocolat az híresen Anglia egyik legjobb csokia, és csinálnak forró csokit is, és ez egy ilyen selection box, különböző ízek vannak benne. Otthon meg fogom nektek mutatni, nem porállagú, hanem igazi csoki. Úristen, úgyhogy ezt mindenképp meg szerettem volna venni, mielőtt elmegyünk. Jézusom, gyerekek, az én férjem teljesen megbolondult. Tudjátok, hogy mi van ebben? A Vlogmas legfontosabb főszereplője. Úristen! Na, a gépen vagyunk, és úgy néz ki, hogy lassan fel is fog szállni. Hát, mikor kellett volna felszállnunk? 1:40? Egy órás késés. Úgyhogy ennyi lesz az angliai utunk. Megyünk haza. Nagyon-nagyon jól éreztük magunkat, nagyon jól megszerveztük. Viszont hiányzik a cuni, és így szeretnénk már otthon lenni. Állítólag nem is lesz 8 óra, az úgy csak 6 óra valamelyik. Nagyon-nagyon jó lenne. Úgyhogy köszönjük szépen, ennyit voltatok velünk, köszönjük szépen, hogy megosztottuk veletek ezeket az élményeket. Mindent remélem, hogy megtaláltok a leírásban, és próbáltam mindenhova betenni, hol voltunk pontosan, hogy megtaláljátok, hogy esetleg Londonban jártok. Ha bármi kérdésetek van, akkor a komment szekcióban feel free megkérdezzétek. És ennyi.